Jaya Gopi Jana Vallabha Jaya Girivaradhari Jaya Girivaradhari Jaya Gopi Jana Vallabha Jaya Girivaradhari Jaya Girivaradhari Jaya Girivaradhari Vanachari Jaya Kunja Bihari Jaya Yashodanandana Jaya Braja Janaranjana Jaya Braja Janaranjana Jaya Yashodanandana Jaya Braja Janaranjana Jaya Braja Janaranjana Jaya Braja Janaranjana Jaya Jamuna Tira Vanachari Jaya Kunja Bihari Jaya Jaya Jamuna Tira Vanachari Jaya Kunja Vanachari Jaya Kunja Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare
Radha Madhava, Radha Madhava Radhe. Jai Radhe Shyam, Radhe Shyam, Radhe Shyam, Radhe Shyam. Jai Prabhupada, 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 Jai Prabhupada. Nitai Gaura Haribo, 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 Gaura Haribo. Vishnupad Paramahamsa Parivajikacharya Varya. Astota de Sata Shri Srimad His Divine Grace. Bhai Charnada Bindu Bhakti Vedanta Swami Maharaj. Srila Prabhupada Ki. Jai Om Vishnupad Paramahamsa Parivajikacharya Varya. Astota de Sata Shri Srimad His Divine Grace. Singha Guru Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Prabhupada Ki. Ananda Koti Vaishnava Vrinda Ki. Namacharya Srila Haridas Thakur Ki. Prem Sikoho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda. Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaur Bhakta Vrinda Ki. Shri Radha Krishna Gopa Gopinath Radhakun Shamakun Giri Govardhana Ki. Shri Vrindavan Dham Ki. Shri Mayapur Navadvip Dham Ki. Shri Purushottam Ketu Jagannath Puri Dham Ki. Ganga Mai Jamuna Mai Ki. Bhakti Devi Tulsi Maharani Ki. Shri Shri Radha Shama Sundar Ji Ki. Shri Govardhan Lal Ji Ki. Shri Dalitai Vijay Gauranga Ki. Sankirtan Yagya Ki. Brihat Mridanga Bhukta Shivushan Ki. Gopremanandi Samaveda Bhakta Binda Ki. All gloriously assembled devotees. All gloriously assembled devotees. All gloriously assembled devotees. All glorious Shri Shri Guru Varanga. Glorious Srila Prabhupada. So before we speak on Bhagavatam, my Guru Maharaj instructed me I should recite some prayers, which takes about 5 minutes. Maybe if you know some of the verses, you can recite with me. Mielőtt a Bhagavatamból beszélünk, a Guru Maharajom arra utasított, hogy bizonyos verseket mondjak el. Ez kb. 5 perc, hogyha tudjátok a versek egy részét, légy szívesen mondjátok velem. Imádkozunk együtt. Narayanam namaskrityam naramshchaiva narottamam devim saraswatim vyasam tato jayam udirayat vede ramayaneschaiva purane bharate tata adhavande cha madhye cha hari sarvatra giyate mukam karoti vachalam bhangum langayate girim yat kripa tamaham vande Shri Gurum Dinataranam Paramananda Madhavam. In Orissa, in the villages, they have traditionally what they call Bhagavat Tungi. Az orisszai falvakban hagyományos módon van egy olyan úgynevezett Bhagavat Tungi. And before television, ez a TV előtt. Everyone would come together every evening and they would hear the Bhagavatam. Minden este összegyűltek mindannyian, és a Bhagavatamból hallottak. So this is a traditional song they sing before they read the Bhagavatam. My Guru Maharaj grew up with this song and we used to recite it before class every day. Ez egy ilyen tradicionális ének, amit a Bhagavatam elmondása előtt szoktak énekelni. A Guru Maharajom ezzel nőtt fel. Paramananda he Mādhavā Padurāviche Makaranda Semakaranda Pakoriye Anande Bolo Hari Hari Harinka Nami Vandavela Parikori Bechakadola
Sechakajolankalpadaye Manamo Rahu Nirantare Manamo Nirantare Rahu Hare Krishna Bole Jiva Jao Hare Krishna Bole Jao Jiva Moteru Dada Radha Dava Moteru Dada Radha Dava Moteru Dada Radha Dava Dharma Projita Kaita Vota Padamo Nirmatsaranam Satam Vedyam Vastavamatta Vastu Shivadam Tapatrayon Mulanam Srimad Bhagavate Mahamune Krite Kimva Parayishvara Sadhyo Vidyavarudyate Chakuti Vishu Shushu Destructionat Nigamakopato Galitam Phalam Shukamukadamrita Dravasamyutam Pibata Bhagavatam Rasamalayam Mahorohora Shika Bhuvahuka Anarto Pasamam Sakshat Bhakti Yogam Madhoksaje Lokasya Janito Vidvams Chakre Satvata Samhitam Yasham Vaishyamanayam Krishne Paramapurushe Bhaktirudpadyate Pumsa Shoka Moha Bhayapaha Srimad Bhagavatam Paranamamalam Yad Vaishnavanam Priyam Yasmin Paramahamsamekamalam Gyanam Padam Giyate Tatra Gyana Vairagya Bhakti Sahitam Naiskanyam Aviskritam Tachchinvam Supitem Vicharana Pado Bhaktya Vimuchenadaha Artoyam Brahmasutranam Bhadatartha Vinirnayaha Gayatri Bhasharupo So Vedartha Paribrimitaha Sarva Vedeti Hasanam Sadam Sadam Samudritam Sarva Vedanta Sadam Hi Srimad Bhagavatam Ishyate Tadrasamrita Triptasyanam Yatra Svabhati Kuchit Krishna Bhakti Rasa Swarup Shri Bhagavata Tate Veda Shastra Hoite Parama Mahadva Chari Veda Upanishade Jata Kichu Hoya Tara Arta Lena Vyasa Korila Sanchaya Jai Sutre Jai Ruk Vishaya Vachana Bhagavate Serum Shokani Bandana Jivera Nishtara Lage Sutra Koilo Vyasa Mayavadi Vasha Shunyale Hoya Saranasha Jaho Bhagavata Pada Vaishnavirastane Ekanta Shrikara Chaitanya Charane Bhagavata Jainamane Sejavana Sama Tada Shasta Achi Janme Janme Prabhu Jana Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate
Vasudevaya. Hey, Peter, do you mind getting me a pillow for my feet? It's cold. And if there's one of those round pillows, that would be good too. Thank you. Reading from Grantara Srimad Bhagavatam. This is Canto 5. Thank you. Give me the round one. Just hand it to me. Thank you. A Grantarás Srimad Bhagavatamból olvasunk. Az 5. ének 14. fejezet 4. versét. Chapter 14, text number 4, which is a prose verse. So. Yata yanut vatsaram krishyamanam apyadagda bijam chaitam punar evavapana kale gulmatrina virudbhir ghavaram eva bhavatjevam eva grihashrama karma chaitram yasmin nahi karman yut itsadanti yadaya kama karanda esha abasataha. You can do the word for word synonyms, please. Repeat. Yata. Mint. Hi. Bizonyára. Anuvatsaram. Minden évben. Krishyamanam. Krishyamanam. Felszántva. Api. Bár. Adagda bijam. Melyben a magok nem égtek el. Chaitram. A föld. Punaha. Újra. Eva. Bizonyára. Avapanakale. A vetés idején. Gulma. Gulma. Bokrokkal. Trina. Fűvel. Virudbihi. Virudbihi. Folyondárokkal. Gavaramiva. Gavaramiva. Mint egy liget. Bhavati. Bhavati. Válik. Evam. Így. Eva. Bizonyára. Griha ashramaha. Griha ashramaha. Családi élet. Karma chaitram. Karma chaitram. A cselekedetek mezeje. Yasmin. Amelyben. Na. Nem. Hi. Bizonyára. Karmani utsidanti. A gyümölcsöző cselekedetek megszűnnek. Yat. Ezért. Ayam. Ez. Kama karandaha. A gyümölcsöző vágyak raktára. Esha. Avastaha. Ez a hajlék. Translation. Every year the plowman plows over his grain field, completely uprooting all weeds. Nonetheless, the seeds lie there and, not being completely burned, again come up with the plants sown in the field. Even after being plowed under, the weeds come up densely. Similarly, the Grihastha ashram, family life, is a field of fruitive activity. Unless the desire to enjoy family life is completely burned out, it grows up again and again. Even though camphor may be removed from a pot, the pot nonetheless retains the aroma of camphor. As long as the seeds of desire are not destroyed, fruitive activities are not destroyed.
A szántóvető minden évben felszántja a búzaföldet, és gyökerestül kiírt minden gazt. A magok azonban ott maradnak, és mivel nem égnek teljesen el, újra kihajtanak a földbe ültetett növényekkel együtt. Még miután a szántásnál a gaz a föld mélyére kerül, azután is újra kinő és burjánzik. A grihaszta ásram, a családi élet ehhez hasonlóan a gyümölcsöző cselekedetek mezeje. Ha valaki nem égeti el teljesen a családi élet élvezetére irányuló vágyát, az újra és újra kihajt. Ha egy edényből kivesszük a kámfort, akkor az illata még ott marad. Az illata továbbra is benne marad. Amíg a vágyak magjait nem pusztítjuk el, addig nem szűnhetnek meg a gyümölcsöző cselekedetek sem. Reading from Srila Prabhupada's purport. Unless one's desires are completely transferred to the service of the Supreme Personality of Godhead, the desire for family life continues even after one has taken sannyas. Srila Prabhupád magyarázata, amíg valakinek a vágyai nem irányulnak maradéktalanul az Istenség legfelsőbb személyisége szolgálatára, addig a családi élet utáni vágya nem szűnik meg még azután sem, hogy a szannyászrendbe lépett. Sometimes in our society, ISKCON, a person out of sentiment may take sannyas, but because his desires are not burned completely, he again takes to family life, even at the risk of losing his prestige and disgracing his good name. Szervezetünkben, az ISKCON-ban előfordul, hogy valaki az érzelmeire hallgatva a szannyászrendbe lép. Mivel azonban vágyai nem égtek el teljesen, újra a családi élethez fordul, azt kockáztatva, hogy elveszti tekintélyét és beszennyezi jó hírét. These strong desires can be burned out completely when one fully engages in the service of the Lord in devotional service. Ezeket az erős vágyakat akkor lehet tökéletesen kiégetni, ha valaki teljesen átadja magát az Úr odaadó szolgálatának. Goragraganya ganagotra goloruharam Goranga gudatama gopyada kolpa briksham Gopala gada ratidam Yati singha gora govinda deshi kavaram Satatam namami. Srila Prabhupada here is speaking about some problems in ISKCON. Srila Prabhupada itt az ISKCON-ban előforduló problémákról beszél. Sometimes Srila Prabhupada called the ISKCON society a great experiment. Néha a mi ISKCON-unkat Srila Prabhupada egy nagy kísérletnek nevezte. It's quite an amazing thing to take, it's not just Krishna consciousness, but to take Vedic culture from India and bring it to the West. Elég izgalmas dolog fogni a Krishna tudatot, és nem csak azt, hanem a védikus kultúrát is, és mindkettőt elhozni nyugatra. I've been living in Orissa and Jagannath Puri for 32 years now. 32 éve vagyok Orissában, Jagannath Puriban. And in many ways, the culture there it's like our ISKCON. És sok tekintetben az ottani kultúra, mint az ISKCON-unk olyan. Except it's more established. Csak jobban meg van alapozva. And people understand the subtle nuances and things which we don't understand so much here. És az emberek értik a finom dolgokat, amit mi nem annyira értünk itt. Bhaktivinoda Thakur in Harinam Chintamani, he describes as two types of persons. Bhaktivinoda Thakur a Harinam Chintamaniban leírja, hogy kétféle személy van. He calls them the Bahirmukh Janas and the Antarmukh Janas, or the external persons and the internal persons. A Bahirmukh Janáknak és az Antarmukh Janáknak nevezi őket, vagyis a felületes és befele forduló személyeknek. And most people in this world are Bahirmukh. Their vision is something external. És ebben a világban a legtöbben felületesek, a látásmódjuk felszínes vagy külsődleges. So in this great experiment of ISKCON, many new people are coming, and for the most part, our vision is external.
ebben a nagy kísérletben, az ISKCON-ban sok új ember jön, és a legtöbbünknek külsődleges a látása. Sometimes I look on Facebook, on devotees' pages. Néha nézem a Facebookon bakták oldalait. And they have pictures of what they looked like before they were devotees. És olyan képeik vannak ott, amik azt ábrázolják, hogy hogyan néztek ki, mielőtt bakták lettek. And some of them are quite extraordinary. És néhányan nagyon különlegesen néznek ki. And then we come to ISKCON and we shave our head for the men and we put on dhotis and saris and we look very nice. És aztán eljövünk az ISKCON-ba, és leborotváljuk a fejünket, felvesszük a dótit, szárit, és nagyon szépen nézünk ki. And sometimes we even convince ourselves that now I'm a completely different person. És néha még magunkat is sikerül meggyőznünk, hogy most teljesen másmilyen lettem. And that often goes on until someone gets married. És általában ez addig tart, amíg meg nem házasodunk. And then their old samskaras, their old previous type of conditioning, it comes out. És aztán kijönnek a régi szamszkárák, a régi korábbi feltételekhez kötöttségünk. That's not so bad in Grihastha ashram. Ami nem olyan rossz a Grihastha ashramban. It's not good. Nem jó. But it's not so bad because we have that safety net under us of that ashram. De nem olyan rossz, mert ott van az ashramnak a biztonsági hálója alattunk, hogy elkapjon. And Srila Prabhupada said sometimes, as long as you're with your wife, you're with your husband, you stay together, and you practice Krishna consciousness, then there's some hope. És Prabhupád mondta, hogy ameddig a férjeddel vagy feleségeddel vagy, és gyakoroljátok a Krishna tudatot együtt, akkor legalább van remény. More difficult, as Srila Prabhupada is describing in the purport, when someone takes sannyas, but they still have desires in their heart. Nehezebb, ahogy Srila Prabhupád itt a vers magyarázatában leírja, hogyha valaki már szannyászt vett, de még mindig vannak vágyai a szívében. Because this Vedic culture, this Vaishnava culture is not so well established yet in the West, in our movement. Mert ez a védikus és vaisnava kultúra még nincs annyira jól megalapozva nyugaton és a mozgalmunkban. We tend to be bahirmukh janas, or external persons. Ezért sokszor felületesek vagyunk. And we tend to overlook the real purpose of things. És megvan az a hajlamunk, hogy a dolgok valódi céljáról megfeledkezzünk. And we wear this dress because it's conducive for Krishna consciousness. Ne vegyük ezeket figyelembe. Azért hordjuk ezeket a ruhákat, mert segítenek, hogy Krishna tudatosak legyünk. I joined in ISKCON in Los Angeles. Én Los Angelesben csatlakoztam az ISKCON-hoz. And every year, a few days before Halloween, the devotees, the gift shop sells so many dhotis and saris. És Halloween előtt, ez magyarul is így, nem mindegy, Halloween előtt pár nappal a Los Angeles-i ajándékbolt a templomban nagyon sok dhótit és szárit adott el. And it's very curious because the persons who are buying them are not devotees. És olyan furcsa, mert akik megveszik, azok nem bakták. Every year in Los Angeles for Halloween, we have a Maha Harinam on Venice Boulevard. Ezen a Venice Excuse Boulevardon. me, in Hollywood Boulevard. Hollywood Boulevardon. Ezen az úton van minden évben egy ilyen Maha Harinám. And the funny thing is, when we go on that Harinam, we'd meet many of the persons, the non-devotees, who purchase the dhotis and saris. És egy csomó olyan emberrel találkozunk, akik nem bakták, akik szárit és dhótit vásároltak tőlünk az előző héten. They're out there for Halloween dressed like Hare Krishna devotees. Ott vannak Halloweenban, és krisnásoknak vannak öltözve. They're a little different kind of devotees. Másféle bakták. You can see some of them are drinking alcohol and they're smoking a cigarette with a dhoti on. Van, aki ott dhótiban cigizik, meg alkoholt iszik. And when they see the devotees, they become excited and they also start dancing and their friends take pictures and they laugh. És amikor látják a baktákat, akkor ők is elkezdenek táncolni, nagyon izgalomba jönnek, a barátaik fényképeket készítenek róluk. Because they're bahirmukh, they're external persons. Mert felületesek. They think that just dressing up like a Hare Krishna devotee means you're Hare Krishna devotee. Azt gondolják, hogy ha krisnásnak öltöznek, akkor már krisnások. So we should be careful not be like that. Legyünk óvatosak, hogy mi ne legyünk ilyenek.
This culture, this Vedic culture, this Vaishnava culture, is a culture of respect. Ez a kultúra, ez a védikus kultúra, a Vaishnava kultúra, ez a tisztelet kultúrája. It's a culture of bhakti. A bhakti kultúrája. It's not a culture just of clothing. Nem az öltözködés kultúrája. Bhaktistu Bhagavad Bhakta Sangena Parijayate, the Brihadaranyaka Purana states that the way we get bhakti is by the mercy of the devotees. Az a mód, ahogyan megkapjuk a bhaktit, az a bakták kegyéből van. Srila Prabhupada described in one lecture in Vrindavan, he said, if we think that we can become Krishna conscious without the devotees, we're just an illusion. Srila Prabhupada mondja, hogy ha azt gondoljuk, hogy a bakták társasága nélkül baktákká tudunk válni, akkor illúzióban vagyunk. So every culture is based on respect. Minden kultúra tiszteleten alapul. In Western culture today, the two primary causes of respect are wealth and bodily beauty. A nyugati kultúrában a tiszteletnek a két fő oka manapság az a vagyon és a testi szépség. And it doesn't matter if you come from a very low class background, if you get wealth, if you have bodily beauty, then everyone worships you. És mindegy, hogy milyen alacsony háttérből származol, hogyha gazdag lettél, vagy szépséggel rendelkezel, akkor mindenki imádni fog téged. And so that respect guides the whole society. És ez a fajta tisztelet vezeti a társadalmat. Because everybody wants respect. Mert mindenki szeretne tiszteletet. So if I'm very beautiful, very handsome, if I have lots of money, everyone will like me. Szóval ha jóképű vagyok, szép vagyok és gazdag vagyok, akkor mindenki szeretni fog. So it becomes the purpose of the society. És ez lesz a társadalom célja. We have to consider deeply in our society what are the causes of respect. Meg kell nagyon mélyen fontolnunk, hogy a mi közösségünkben mi a tisztelet kiváltó oka. Srila Prabhupada once said that Bhaktivinoda Thakur's most important book was Chaitanya Siksamrita. Srila Prabhupada egyszer azt mondta, hogy Bhaktivinoda Thakur legfontosabb könyve a Chaitanya Siksamrita. And in the early part of that book, Bhaktivinoda speaks about this principle of respect. És ennek a könyvnek az elején Bhaktivinoda tiszteletről beszél. And he delineates, he explains 8 different levels of respect. És felvázol a tiszteletnek 8 okát felvázolja. The first is the Maryada means respect. The first is Naramatra Maryada. Naramatra Maryada means that they're a human being. És ebből az első, ezekből a marjádákból, ezekből a tiszteletekből, tiszteletfajtákból a Naramatrira Maryada, vagyis hogy azért kap valaki tiszteletet, mert emberi lény. We should respect someone who's taken a human birth. Tiszteljük azt, aki emberi születést kapott. But more than Naramatra Maryada, we give respect to Sabya Maryada, Sabhyatara Maryada, or when someone belongs to a Sabha. De ennél több tiszteletet adunk annak, Sabhyatara Maryada, aki egy szabához tartozik. So here today we're in a Sabha. Mi egy szabában vagyunk ma egy gyülekezetben. And we're very happy to be back here again. És nagyon örülünk, hogy megint itt lehetünk Újvagyodánban, még akár csak egy napra is. To see the faces of so many friends. Hogy annyi barátot láthatunk, sok csodálatos baktát láthatunk. So this is a sabha. By living in a sabha, you learn something higher. You learn some higher kind of respect. A szabában, hogyha ilyen gyülekezetben élsz, akkor megtanulsz valamiféle magasabb rendű tiszteletet. Otherwise, if someone may be a human being, but the Bhagavatam says dvipad pashu, they're a two-legged animal. Amúgy lehet, hogy valaki emberi testben van, de dvipad pashu, mondja a Bhagavatam, csak két. So this sabha is very important. And the sabha is based on sex life. A szaba nem életen alapul. With the brahmachari who's practicing celibacy. A brahmachari a
cölibátus gyakorolja. And then the grihasta who marries within the society. A grihasta ott van, aki a közösségen belül megházasodik. And it's a very big event. És ez egy nagyon nagy esemény. They advertise to everyone, this boy and this girl are going to marry, they're going to be faithful to each other. Mindenhol hirdetik, hogy ez a fiú és ez a lány össze fognak házasodni, és hűségesek lesznek egymáshoz. And in the system of Vaishnava Vivaha, or Vaishnava marriage given by Gopal Bhatta Goswami, a Vaishnava Vivaha, vagy Vaishnava házasság rendszerében, amit Gopal Bhatta Goswami adott nekünk, the mantras in the marriage establish the marriage as being service, the purpose is being service to Radha and Krishna. Ezek a mantrák, amiket a házasság alatt, az esküvő alatt mondanak, megalapozzák a házasságot, mint szolgálatot Rádhának és Krishnának. And Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, in one article is very interesting. He says, we don't often get our disciples married because they're not qualified. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur nagyon érdekes módon magyarázza, hogy nem gyakran javasoljuk a tanítványainknak, hogy házasodjanak meg, mert nincs meg erre a képesítésük. That's very interesting because oftentimes in our society it's just the opposite. Someone gets married if they're not qualified to be a brahmachari. Right? Mi fordítva csináljuk a mi közösségünkben általában, akkor házasodik meg valaki, hogyha nem képesített arra, hogy brahmachari maradjon. So Srila Bhaktisiddhanta, he said, we don't see often our lady and male disciples qualified to them to get married. Szóval Bhaktisiddhanta mondja, hogy nem látjuk úgy, hogy a Mataji vagy Prabhu tanítványaink képesítettek lennének arra, hogy a grihasta áshramába lépjenek. And what is the qualification? És mi ez a képesítés? He says the qualification is that they understand the purpose of grihasta ashram. A képesítés az az, hogy megértik a grihasta áshram célját. And he says this is not coming from me. Ez nem tőlem jön, ő mondja. The purpose of grihasta ashram is not for the wife to serve the husband. Nem az a célja a grihasta áshramának, hogy a feleség szolgálja a férjét. Nor is it for the husband to serve the wife. That's kind of common sometimes in the West also. Nem is az a célja, hogy a férj szolgálja a feleségét, néha ez is gyakorja nyugaton. But rather he says they serve each other for the pleasure of Guru and Krishna. Hanem egymást szolgálják Guru és Krishna örömére. Because how can a Vaishnav accept service from another Vaishnav? Mert hogyan fogadhatna el egy Vaishnava szolgálatot egy másik Vaishnavától? So this is Sabhyatara Maryada. This is respect in a society. Ez a Sabhyatara Maryada a közösségben, társadalomban, gyülekezetben levő Naramatara tisztelet. Maryada, we respect anyone as a human being, but Sabhyatara Maryada, we respect someone more who belongs to a civilized group. Tehát minden Naramatara Maryada, minden emberi lényt tisztelünk, de jobban tiszteljük azt, aki egy civilizált közösséghez tartozik. Then there's Raja Maryada, we respect someone who's in charge. Aztán van a Raja Maryada, jobban tiszteljük azt, aki a főnök. We respect the police, we respect authorities. If you don't have that, you have no culture. A rendőrséget, az autoritást. Hogyha ez nincs ott, akkor nincs kultúrád. But more important than that Raja Maryada is Vidya Maryada. We respect someone who has knowledge. De fontosabb a Raja Maryadánál a Vidya Maryada, hogy jobban tisztelünk valakit, aki tudással rendelkezik. Knowledge gives hope to society. A tisztelet reményt ad a közösségnek. But even more than knowledge, we give respect to Sadguna Maryada, someone who has good qualities. A Vidyánál is több tiszteletet adunk a Sadguna Maryadát, annak, aki jó tulajdonságokkal rendelkezik. I've met some big pundits in India who one memorized the entire Bhagavad Gita in his childhood, so learned, but they're smoking or eating fish. Találkoztam egy pandittal Indiában, aki az egész Bhagavad Gitát megtanulta, nagyon-nagyon tanult volt minden tekintetben, de gandzsát szív és halat eszik. So let's see. Naramatara Maryada,
Sabhyatara Maryada, Vidya Maryada, Saguna Maryada, and then the fourth is Varna Maryada. We respect someone by their Varna, and especially the topmost person of that is a Brahman. A következő szintje a tiszteletnek a Varna Maryada, hogy a bizonyos varnához való tartozása alapján tisztelünk valakit, főként a brahmanákat. But more than that is Ashram Maryada, which Ashram Maryada